Sziasztok! Itt vagyok Dunakeszin, a VOKE József Attila Művelődési Központban, ahol még 2 napig látható a kiállításunk anyukámmal, a Belső tüzek, külső tájak című festménykiállításunk, és arra gondoltam, hogy röviden a saját képeimről mesélnék nektek azoknak, akik nem tudtak eljönni. Nem olyan részletesen, mint holnap a finisszázson, akik tudnak jönni csütörtökön 11 órára délelőtt. Sok szeretettel várjuk őket, de mindenképpen mondanék pár szót ezekről a képekről, mert kértétek. Vissza is térek ide, de előbb körbe mutatom, hogy néz ki a teljes tárlat. Egy alkotóművésznek nagyszerű érzés, megható és felemelő, amikor bárhol is kiállítják a képeit, de egy ilyen tágas, gyönyörű méltó helyen, mint itt a műfázban, ez külön plusz öröm. A megnyitó is nagyon felemelő volt, és szép élmény. Itt látható, hogy mennyi széket polcoltak fel 2 oldalt, be kellett hozni még egy sorszéket, hogy le tudjanak ülni a látogatók, amit ezúton még egyszer köszönünk nekik, hogy velünk tartottak. Anyukának a képei pedig itt a másik falon láthatók, azért azokat is megmutatom. Erről ő tudna és tud is holnap a finisszázson mesélni. Itt pedig itt az első szekcióban az én korábbi műveim láthatók, 3, akár 4 évvel ezelőtt készült képeim, és itt kezdtem el igazán komolyan kísérletezni a kollázs technikával, a színfoltokkal. Látható, hogy komplementer színeket használok sok esetben, itt például a lila sárgát egymás mellett, és alapvetően pasztelles, árnyalatú kísérletezéseim voltak. Ez is egy kollázs, itt sötét alapra dolgoztam, ez egy vászonkép. Ez is egy kollázs, itt a fény miatt picit nehezebben látható, de ez egy viszonylag nagyobb, és Mendelssohn a címe, mert egy Mendelssohn kottával kezdtem, ami nyomokban itt-ott még fellelhető. Ezeket a kottákat ajándékba kaptam. Elragaszthatóak, azt mondták, és ezzel éltünk is, én is, és a tanítványaim is. Itt struktúrpasztát használtam a képhez. Ezt is nagyon szeretem, ez egyébként a nappalinkban van békeidőben. Ő pedig szintén egy struktúrpasztás, csak kézzel készült, tehát a struktúrpasztát is kizárólag kézzel vittem fel, és utána a festéket, és ez pedig az étkezőmben szokott lenni egyébként. Ez az egyik kedvenc képem, egyébként a hálószobánkat díszíti. Itt azt hiszem, hogy itt ért a csúcspontjára, mondható ilyen ez a pasztelvilágom, amikor már nagyon finom összemosásokat használtam. Itt nincs kollázs, ez kizárólag bár vegyes technika, akril és pasztel elsősor, mert a különböző ceruzák, talán szén is. Ezt nagyon szeretem, ezt a képet. Tavaly előtt körülbelül, akkor is készült ez, 2024, akkor jól mondom, egy kicsit bevadultak a színeim, kicsit erőteljesebb árnyalatokat kezdtem el használni, ez szintén sötét alapra készült, és szintén az étkezőnkben szokott lenni. Ennek a címe Túlfolyás, hát ez csak egy kényszercím, hogy valami legyen neki. Nagyon izgalmas számomra a sötét alapra is dolgozni, hogy mennyire mások az árnyalatok, úgy, mintha világos alapra dolgozom, itt az alsó részen világos aláfestést használtam. Itt egy technikát próbáltam ki, a struktúrpasztán kívül, ami ugye nem volt újdonság, és azt képezi az alapját, és az összemosások. Itt ezeket egy ilyen nylon stenciles technikával próbáltam fölvinni, többé-kevésbé sikerült, úgyhogy után kellett festenem ezeket a színes sávokat. Ez pedig egy mintafestmény, tulajdonképpen egy olyan workshopra, amit aztán meg is tartottam a
résztvevőknek remény. És ez 2024 októberében készült, tehát egy éve, több mint egy éve. És itt kezdődnek ezek már az idei festményeim, és ez a 3 kép együtt értelmezendő, mert egy folyamatot mutatnak be, egy lelki folyamatot. Ez egy kirobbanóan energikus kép, nem gondolná senki, hogy van alatta még 3-4 kép, amivel elégedetlen voltam, és ezt aztán ráfestettem, és ezt úgy gondoltam, hogy megtartom. Ez egy nagyon erőteljes érzelmi kisülésből készült képem, aminek az az érdekessége, hogy nem címe van, hanem haikuja. Talán ez volt az első ilyen képem. Itt ugyan nem haiku módon van feltüntetve a vers, de a lényege az benne van. És itt szintén az összemosásokkal, struktúrpasztával kísérleteztem, illetve ezzel a mélyben rejtőző vörös, szenvedélyes izzással. Ezt igyekeztem megjeleníteni, és ennek szintén egy haikuja van ennek a képnek. Valójában így ez a 3 együtt ad ki egy egységet a számomra, és tetszik, hogy itt feljebb akasztották a piros képet egy kicsit dramaturgiai szempontból teljesen helyén való módon. Itt tovább ugrok, ez a legutóbbi képem, és nagyjából ez a következő a 3 után. Itt szintén kollázs struktúra és mindenféle van alatta, és valahogy úgy megjelent ebben a sötét, semleges színvilágban, itt tényleg így a lelki szemeim előtt, hogy ide egy pink sávot kellene tenni, aztán lett belőle 2, ami belegyökerezik ebbe a sötét színű talajba. Úgyhogy itt is sokat játszottam a színárnyalatokkal. Sajnos nem látszik, sokkal élénkebb ez a pink, tehát nem piros, hanem kimondottan magenta színű sávokról van szó. Ezek korábbi képek, és a művésznaplóból szedtem ki, a fekete lapú művésznaplóból kereteztettem be őket. Szintén ez egy mintaalkotás volt egy online programomnál, és az arany és a türkisz játéka volt a középpontban, illetve a struktúrák. Hát ez pedig sokak kedvence, ez a kép, ami számomra érdekes, mert ez pusztán szintén egy technikai kísérletezés volt, hogy sötét alapra, hogyha pasztelkrétázok, akkor milyen hatások érhetőek el, és firkáltam, és egyszerűen kitöltöttem azokat az egységeket, amik a firka nyomán létrejöttek. Ez egy nyáron született képen, fátyolfestéssel, akvarellel készült Roland Tillernek a csoportjában 4 nap alatt. Tehát ez egy méretében és elkészülési idejében is nagyobb kép, nagyon szeretem. Kollázsok, tehát itt most már célzottan tájakat bemutató kollázsok készültek. Ez egy minta volt az őszi táborban a résztvevők számára. Ez mind vegyes technikás alkotás, tehát kollázsral kezdem, utána akrillel, illetve pasztellel dolgozom rá. Ez szintén egy tábori munka, Ozorán egy művészetterápiás tábort tartottam szeptemberben, és ott készült. Nem tartott túl sokáig. Ez a munka viszont valahogy pont talán emiatt elég expresszív végeredménnyel járt, ez viszont annál tovább tartott, ezt minden nap csináltam rajta valamit, és egyszer csak elkészült. Nagyon szeretem, ez visszahozza egyébként a régebbi paszteles színvilágot, tehát olyan, mintha egy körrel
találtam volna a régi önmagamhoz, hogyha közhelyes szeretnék lenni, de bizonyos értelemben talán valóban ezt mutatja. És akkor megmutattam ezt a legutolsó képemet. Ez egy ilyen diptihon. Hát szintén több napig készült, nem tudtam, mi lesz belőle, azt tudtam, hogy a sötét kékkel, vagy egy ilyen nagyon erős kék árnyalattal szeretnék játszani, és az arany színnel, valamint a világos sáv benne kell legyen, ezek valahogy így megjelennek a lelki személyem előtt, és utána pedig alakul, ahogy alakul. És itt is belekerült ugyannak a 3 képnek a türkisze, illetve az a piros négyszög, az már itt egészen kicsike és elreppen. Úgyhogy mondható, hogy ez a lezáró darabja annak a 3 képnek, aminek a közepén a piros volt. És itt szintén kollázs technikával kezdtem egyébként, tehát nem csak akrillal, pasztellel, és itt-ott firkálások is vannak rajta, ceruzával, olajpasztellel mentem rá, hanem alatta több réteg papír van. Ezek adják ezt a struktúrát. Hát az én képeim nagyjából így néznek ki, és hát azért megmutatom itt anyukámnak a munkáit is. Ezt itt nagyon szeretem, ezt a jobb alsót, ezt el is kértem tőle. És néhány tűzhányó. Ezek nála jellemző motívumok mostanában, és ezek is picit korábbi képei a kék világából. Ez nálunk a nappaliban szokott lenni, szintén úgyhogy most kiürült a lakás. De 2 nap múlva visszük vissza a képeket, úgyhogy remélem többen eljöttök majd a finisszázsra, és akkor ezeket a képeket megmutattam egy kicsit részletesebben.